No szevasz. Jedi. Ott a 19. Schizofrén rímkép lett a rímfészek. Itt a csíkészebb, mint a csípészek. Amikor a csíksz egyszer, itt a véken kódozva darálja a büdös húst téged. Schizofrén rímkép lett a rímfészek. Itt a csíkészebb, mint a csípészek. Amikor a csíksz egyszer, itt a véken kódozva füstölje a büdös húst téged. A vészgütöm szó, és hogy miért türöm jó, ez az én dumám folyik ki a bricorodó. Szipszódobó, nem a náci hegedű bácsi, egyedül is dob a bárban, bárki elvegyű. Lökök, de külök, kell köpök, osztölök. Nem kell ide agytorna, nincsen magtorma, ezért van, hogy krómbodogan fasztolna. Szövegem a legvodabb esztény, egy kábetűm többet ér, mint a legdrágább festmény. Olyan nagy vagyok, hogy beszarok még én is. Fingomban ott van a részgálicak én is. Fejvadást tudok már, vagy több mint 10 éve. Sorsokat eldöntök, itt nincsen érme. Mert nem kell, de ha rapperbe kell, ne end gyerek jön a sép, sül a fegyver. Cseleket mutatók, ti meg csak mulatók. Olyan nyakleveseket főzők, kezdtek fulatók. Fullánkós, kulancsok, fullángos, profitba. Vákum megszúzatot hoz, húzatok vagy húzatok. 19 robban betonpapna lyukas. Csaholnak a szukák, tojok, hús, fészek, ugas. Ottó betekel, rossz te leszel a szeletel. Betemet a gól, kerepel a gró, mint a fészek, ó, jó. Tolom a putot is, a gólyabálom basszus. Szopod a dobot is, kb. Most fizetünk, kb-ban Kispest. Százszín, te meg átmész bámészba. Rám mész az árnyékra, fejed csúszik rá a spádéra. Köret mellé tányéra, már téma, hogy rád is rád félra. Amit a fészek rád mér, ha korbosztok csontozó, dupla fűszer. Ez a vákum beszív, mert a főzésed bűztere. Torcsalak meg, dumám tűzcsapot, kurva értelmiség vagy én meg szűz paraszt. Nem maradsz meg, ha nem megragadsz a tűt, ragadsz a tűr, rabaszt a sült maradsz. Szárdom meg cip, zár legyen, ha elszaladsz, meg maradsz, legalább haladsz. Belandol a gépem a dogba, B.O.B. a kopja, szúrja a fejedet a dombra. Csalinkázol itt a kalinkától, lelked meg ott mélyen csak kakitárod. Szarik sztárod, statisztákból lesznek fasiszták. Passzívó gyálaszt, akkor szopjad ki a pasikát. Ott van a pasikántól, pasi sapkás pasikát. Nézz ott még gép, egy csaliként tép, mások alatt nyomték, meghal ki még él. Bűnös lesz keletsz, ez a fészeki feladat. A vágókos kártból a béled is kifakad. Becserkészleg, mint a pecsenyésed. A szerteszét téped, csecsenfészek. Hey román, ti bírjátok a gomát, és Erdélyben is sokan kromozátok bombát. Na az én vagyok, nektek big piece rakok. Nem nyalok, trendre szarok, haverok. Amikor kocsz, akkor hopsz, ott megint koccavákom, hossz a többi bokot. Itt ülök a fészekben, tépek benne élesben. Szavok mentén képekben, kezdeteket látok a végekben. Hey Steve, ó, dupla megint szív, B.O.B. a K.R.O.M. meg I. Pozitív, komoly nem vagyok, vicc negatív. Nem csak azért vagyunk haverok, meg kell a víg. Nagyok vagytok így, hogy én beszélek így. Mert én vagyok a bíg, mint a kikig. Figyelj még így, pár kamufalú gyík. Állok elé így, aki akar szív. Skizofrén rímképlet, amikor kész lesz a készlet. A fészek meg bobakron késztet, majd rájössz késztet. Tetszetős lányok meg darás fészek, vákumbe szippan téged. Tragédiás, triál, blézeres, bombázás, gombázás. Korbosztok féle lázadás. Csonkolt, csontos, csontok, meg szent képek. Befordulós képekkel, képtelen város érzések. Értelmetlen kérdések, rekettő hőségek, méretes bőségek. Állarcok meg átkasztok, átverős, velős legények ének. Kéne egy melankórikus ének, kórusba belefulladt ékek. Sötét oldal mellett lépek, élek, félek. Kéne egy lézerkart, hogy átszabjam a létet. Tényleg érzed, Jedi trükkökkel, galaktikus üstökkel ütjük el az idétlen időket. Hívd őket is, nem tudom kit kat lesz ide kint. Ugye érted a kint, keserves karvajok repkednek repdelve. Tegelen át meg rebek, kreppát, kreppakták. Káros, kerék, külös, sajna páros. Különös mostanában a város. Éjszakai lepukkan, sötét bárok, szabják karddal állok. Várni várok, ja. Jó, fészek.
sose fogy ki az elem. Hol dupla Theo és a Jedi gyilkos velem. Előbb pattintom a szabját és a fejed ketté szelem. Galaktikus Budapest, POP a klón. Freestyle baszok mindenkit, mert mindent visz a flow. Én mester vagyok, ti mint szaros padaván. Ha elgördül a paraván, mögötte a paravár. Ha kinyitom a kamarám szögre, akasztva sok padaván. Csak csüngnek, mint szarafán, a parafán, a celofán. Bosszúsak a szívek, beindul a gépezet, füstölnek az ívek. Eltelnek az évek és beszürkülnek a színek. Megkeményülnek szívek, csak jönnek a rossz hírek. Zavart érzek az erőbe, repül a golyó a belőbe. Ezzel a hip-hop drokkal mindenki belőbe. Vákuum space-ek, testvérek erőre. Hallgass direktorsz, ettől kapsz erőre. Hadd ne mondjam még egyszer, a füledet nyisd ki. Elkeni a szátokat, akkor bocnok Pisti. Senkinek nem ér el a sava, mindenki megbaszhatja, shit motherfucker. Verik lenn a pokolban a kalapácsot mélyen. Zaklatják a szívet, nem hagyják, hogy éljen. Nem hagyják, hogy éljen. Verik lenn a pokolban a kalapácsot mélyen. Zaklatják a szívet, nem hagyják, hogy éljen. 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 Úgy jött a sok a raj. Hogy a kurva?